Nagy-nagy szeretettel köszöntelek. Víg Előd vagyok, a 3D Tech laboratórium vezetője. A 3D nyomtatás az egyik legérdekesebb téma a 3D technológiák közül. Nagyon érdekes és különös elképzelései szoktak lenni az embereknek a 3D nyomtatásról. Sokan el sem hiszik, hogy már létező technológia. 3D nyomtatással sokkal gyorsabban készíthetünk prototípusokat, kisszériás prototípusok gyártásához szerszámokat, mint más, korábban alkalmazott eljárásokkal. Egyszerűbbé és olcsóbbá vált a 3D nyomtatásnak köszönhetően a mesterdarab készítés is. Gyorsabban készíthetünk koncepciómodellt, funkcionális, illesztési és formatesztet. Sőt, a piackutatásnak is egy új lehetőségét tette megvalósíthatóvá a 3D nyomtatás. Az Objet Eden 250-es 3D nyomtató kétféle alapanyagot használ fel, egy támaszanyagot és modellanyagot. Ezeket a megfelelő helyre egy időben nyomtatja az adott rétegen belül, majd a tárgyasztal egy rétegnyit süllyed, és az előző réteg tetejére kerül a következő. Így épül fel rétegről rétegre a tárgyasztalon a 3D-s modell. Ennek az eljárásnak köszönhetően konkáv, alámetszett és úgynevezett bennszülött modellek is elkészíthetőek egyetlen lépésben, sőt, akár mozgó alkatrészek is. Remélem, hasznos volt az, amit eddig elmondtam. De várj! Szeretnék még neked 5 ajándékkal kedveskedni. Az első. Készítettünk egy nagyszerű filmet, ami összefoglalja a 3D szkennerés elvét, feladatát, a vonali lézerszkennerek felépítését és néhány felhasználási területét. Ha mindennek a tudásnak a birtokába kerülsz, már nem fognak tudni megvezetni a 3D szkennerekkel kapcsolatban. A második. 4 végzetes hiba a 3D nyomtatáskor. Ebben az anyagban a számodra legértékesebb információkat foglaltuk össze neked. Ezekkel időt, energiát és pénzt tudsz megspórolni. Figyelj, hogy el ne kövesd ezeket a hibákat. A harmadik. Egy kitűnő előadás hanganyaga, amely részletesen foglalkozik a 3D szkenneléssel, felhasználási lehetőségeivel, a szkennelés segítségével megoldható problémákkal. Ennek a hanganyagnak a segítségével olyan alapos tudásra tehetsz szert, amely nagyon sok kellemetlenségtől, félreértéstől, veszteségtől tud megóvni. De várj, ez még nem minden. A negyedik ajándék. Egy igazán értékes prezentáció, amely Terry Wohlers kutatási eredményei alapján készült az additív gyártás és a 3D nyomtatás elterjedésével kapcsolatos jelenségekről. Terry Wohlers egyébként az egyik legelismertebb gazdaságkutató szaktekintély az additív gyártás területén. Ennek a nagyszerű prezentációnak köszönhetően tökéletesen tisztán átláthatod a világban zajló változásokat a 3D nyomtatás témakörében, és nem csak hiteltelen félinformációk alapján fogsz beszélni a témáról, mint az emberek többsége. De várj, ez még mindig nem minden. Az 5. ajándék egy fantasztikus e-book, a 3D nyomtatás titkai. Erről nem is beszélek most többet, hogy minél előbb megkaphasd és el tudd olvasni. Mi a teendőd, hogy eljusson hozzád ez az 5 nagyszerű ajándék? Vedd fel velünk a kapcsolatot itt, a videó alatti űrlap segítségével. A megfelelő helyre írd be a neved, e-mailed, figyelj rá, hogy helyesen add meg, különben nem tudjuk elküldeni neked az ajándékokat. Írd be a céged nevét, ha nem dolgozol, akkor írd ide, hogy hol tanulsz. Üzenetként írd meg, hogy várod az ajándékokat. Várom üzenetedet, hogy elküldhessem neked az ajándékokat.